Nagyszabású musical gálát rendeztek tegnap a Budapesti Kongresszusi Központban. A programban a műfaj legkiválóbb hazai művészei a legsikeresebb zenei darabokból adtak elő részleteket. Szívből szeretni. Ezzel a címmel lépett színpadra a Budapesti Operettszínház társulata. A Budapesti Kongresszusi Központban rendezett musical gálán a műfaj klasszikusainak számító darabjaiból adták elő a legnépszerűbb dalokat. Ezek a dalok például önmagukban is megállták a helyüket, ha csak arra gondolok, hogy a Rómeóból hány dal lett amúgy is sláger, amiket játszanak a rádiók. Mozart, Miss Saigon, Rómeó és Júlia. A musicalek legjavából szerkesztett műsorban az Operettszínház legkiválóbb művészei szólaltatták meg a közkedvelt slágereket. Hál' Istennek az Operettszínházban olyan fiatal gárda jött össze, akik vagy együtt végeztünk, vagy nagyon régóta dolgozunk együtt, tehát minden csinyát, mindjárt ismerjük a másiknak, és hát ez az összeforrottság, ez szerintem elengedhetetlen. Az előrehozott Valentin napi musical gála ismét igazolta, hogy ez a zenés műfaj örök életű, és az újabb nemzedékeknél is sikerre számíthat.